Szóhi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most nézői javaslatra egy szovjet T-28-asat fogok megépíteni. Na de, mielőtt belekezdenénk a alkotásba, előtte beszeretném jelenteni, hogy van egy Günther Erődje névre hallgató Discord szerverünk. Nyugodtan akárki csatlakozhat, aki akar, és ja, link a leírásban és valószínűleg a kommentekben is. Szóval akkor kezdődjön az építkezés. Na de, mielőtt még belekezdenénk akármibe is, meg szeretnék mutatni valami nagyon menő dolgot, ami a mostani experimental verzióba bejött, mégpedig az, hogy ha most lenyomom a B betűt, akkor átmegyek egy ilyen kamera módba. Szóval, ahogy látható, itt van a járművem, amit most nem tudok irányítani, helyette a kamerámat irányítom, lehet fellemenni, lehet a száraz földre is hozzá ragadni, úgymond, és akkor egy pont szemmagasságban lévő magasságra lesz a kamera a talajtól. Ja, igen, ezt akartam kinyögni. És van itt egy csomó dolog, amit meg lehet csinálni, lehet filterteket is változtatni, ez rohadt menő. És ja, és hogyha vissza akarok menni a tank irányításában, lenyomom megint a P betűt, és megint tudom irányítani a tankomat. Szóval ezt a menő dolgot, ezt csak így meg akartam mutatni, mert menő. Szóval akkor itt is lenne az alap jármű, amit lehet formázni. Na de én azt fogom csinálni, hogy kicserélem erre a slabre, amit előre elkészítettem, Mobility-nál kivágom ezt a Fenders dolgot, és én itt megcsináltam a házi feladatomat úgy, ahogy, és lejegyeztem, hogy mekkorának kéne lennie a T-28-nak. Szóval kezdjük ott, hogy akkor ezt visszahozom középre. Itt az infónál ezt lenyomom, és azt mondja, hogy 7,44 méter hosszúnak kéne lennie ennek a járműnek. Nem tudom, szerintem ez egy kicsit hosszú lenne. Majd meglátjuk. És szélességre 2,87. Jó nagy masina ez. Sokkal nagyobb, mint amire én számítottam, hogy őszintén megmondjam. Mobility, ötletem sincs, hogy az őszintét megmondjam, hogy a lánctalpak milyen vastagok, szóval én azt mondom, hogy legyen ilyen 50. És fogjuk rá, hogy ez megteszi. Szóval akkor, hogyha jól látom, akkor nagyjából... Oké, na nézzük. Ez hogy fog kinézni? Nagyjából így kéne, hogy legyen. És ennek a résznek itt nagyjából 45 foknak kéne lennie, és nem az. Akkor csinálok belőle így 45 fokot. Oké, ez megteszi. Oké, most, hogy nagyjából megvan a tanktest, jöhet a 2 minitorony. Szóval most bevezetek mindenkit abba, hogy én hogy csinálom a minitornyaimat. Először is lehívtam ezt a Freeform tornyot, és ezt lekicsinyítem egy 10x10-es kockára, és nagyjából meg kell alapítanom azt, hogy mekkora a T-28-nak a minitornya. Mondjuk legyen egy ilyen 1 méter. Jónak tűnik. Szóval akkor van ez a 1 méteres toronygyűrű, bekapcsolom a páncélnézet módot, a toronygyűrű páncélvastagságát felnyomom, a magasságát is felnyomom, és akkor most dolgozhatunk ebben a kockával. Először is széthúzom, és ahogy látható, kicsit meg van szaggatva ennek a külső része. Ez azt mutassa, hogy ez amúgy nem is egy kör, hanem egy sokszög.
És hogyha megnézzük ezt a sokszögöt, akkor így be tudjuk a kockát így vastagítani pont olyanra, hogy a szögek jól kijöjjenek. Tudom, nagyon rosszul magyarázom, de szerintem az, hogy mutatom, hogy mit csinálok, az segít. Szóval extend, és használom ezt a stretch tool-t, amivel tudok varázslatot csinálni, úgymond. És valahogy így csinálom meg a kerektornyaimat lényegében. És most ide értünk egy kis problémás részhez. Ennek van közepe. Na de ez nem is problémás, vesszük az Edge Tool-t, Split, és most már tudunk dolgozni így. Hát én ezt a Split Tool-t, ezt nemrég fedeztem fel újra, mert át lett dolgozva, mióta először kijött a Freeform Update, és én akkor használtam utoljára, szóval, ja valami ilyesmi nek kéne lennie, csak először kiveszem a mirrort, és legyen egy amolyan 45 centi magas, az jónak néz ki. Nagyszerű, szóval itt most azt fogom csinálni, hogy ezt a részt itt extendelem és előrébb nyomom, és akkor ezt innen szépen eltávolítom. Delete mindenhonnan. Ezeket nem akarjuk, hogy ezek a fölösleges részek itt legyenek. Szóval ja. És akkor most visszamegyünk, és megcsináljuk ennek az alját rendesen, hogy jó legyen. Mert hogyha ezt nem csinálom meg, akkor az objektíven nem jó. Jól van, akkor most, hogy nagyjából ez megvan, ezt elmentem Turret 1 néven. Lehívok ezt, és Turret 1. Szóval most van 2 T28 mini tornyunk. Szóval a nagy tornyot is így levezetem, hogy csinálom meg. Hát nagyjából mondjuk egy ilyen 150 átmérőjű toronygyűrűnk lesz. Ezt összenyomorítom egy 10x10-es kockává, és akkor extend, ezt innen szépen eltüntetem, visszacsinálom ezeket az arcokat, amit előbb megcsináltam, azt megcsinálom a toronygyűrűvel. Jól van, most, hogy a toronygyűrű megvan, dolgozhatunk a torony nagyobbik részén, szóval akkor ezt lehelyezem ide, nagyszerű, és akkor most megnövelem a torony átmérőjét ilyen 180-ra, megmagasítom, és megvastagítom, és akkor most dolgozhatok a torony felső részén, ami nagyobb kör lesz, mint az alsó része. Jól van, akkor most, amit fogunk csinálni, az az, hogy nagyjából ezt a részt megmagasítom. Amit most fogok csinálni, az úgy fog kinézni, hogy nagyjából ezt megmagasítom ilyen 70 centire, nagyjából ilyen magas lehet a T28-asnak a tornya. Fogjuk rá. És újból megcsinálom ezt a részt, csak most már nagyjából hozzávetőlegesen. Meg is mondom miért. A T28-asnak ugyebár hátrafele van egy elnyújtott tornya. Oké, akkor most fogom ezt a hátsó részt, és szépen hátrafele elnyújtom nagyjából ennyivel. És egy picit összepréselem. És akkor van is egy elnyújtott T28-as tornyom. És akkor, amit előbb megmutattam, hogy az alját rendesen megcsinálom, majd a kisebb tornyoknál, amit mutattam, azt itt is elvégzem.
Szóval, ja. Oké, most, hogy ez megvan, most a kettő torony rész, a toronygyűrű és a torony felső része, ezzel a kettővel is megcsinálom ugyanezt. Oké, mindjárt meg is vagyok ezzel a procedúrával. Szóval így kaptam egy ennyire komplikált tornyot, ami egy darabból készült, és épp kapok Discord értesítéseket. Mindegy, szóval majd később elolvasom, csak ezek a behallatszódnak a videóba. Szóval akkor van egy ilyen helyzet itt, hogy van egy lapos része a toronynak itt. És az ez így elég hülyén néz ki, de hát fogjuk rá, hogy elmegy, és akkor ezt is befillelem. És ez nem fog ugyanúgy kinézni, mint ahogy ki kéne, hogy nézzen, szimplán azért, mert hát nincs kifogásom. Őszintén megmondva nem tudok kifogást találni, kivéve a lustaságot, de az nem kifogás. Jól van, akkor na nézzük, vastagítsuk meg a ágyút, hogy normálisabban nézzen ki. Egy 50, kicsit hosszabb, mint kéne lennie, de hát ne zavarjon ez senkit. És akkor még a tanktestet kidekorálom. Szóval, itt is lenne a kész T28. Egy óra alatt nem tudtam csodát művelni, viszont távolról eléggé T28-szerű. Ez már valami. Szóval, ez teljesen ki van páncélozva. Hát az egy dolog, hogy papírból van, de ki van páncélozva. Működik is, motor nem sül el, hát még jó. Szóval nem gyullad ki a motor, mert amúgy meg lehet azt csinálni ebben a játékban, hogy a motort túlpörgessük és kigyullad. Szóval, ja, a motor rendben van, egészséges, működik, megy előre, 12 tonnával könnyebb, mint kéne lennie, de az ne érdekeljen senkit. A 2 mini torony nem működik, mivel csak kozmetikai elemek, úgymond. De, ja, ez kérem szépen egy T28. Messziről legalábbis nagyon T28-szerű. Szóval, ja, ennyi is volt ez a videó. Ha tetszett, dislike, ha nem dislike. Aki akar, le is iratkozhat. Csőztök!